Nem? Ezek ilyen izeg mocognak. Sok rétű. Tök szép. És már nagyobb kevés leghamarabb Angliában vannak. I like that spotty green one. Nem tudom, valami a filmváltozással történt, vagy valami diktátor történt, de az lett a következő, hogy nagyobb kevés leghamarabb. A fossil. Sensitive fossil. Most már változott a párja. Tök szép. A lábadon ott egy lepke. Feri. Jaj, tényleg, maradj úgy! Feri, Most már nem mozog. Maradj úgy. Szeret téged. De jó. Mozog. Nem akar befókuszálni. Jó, utána mozoghatsz. Elment? Én még ott van. Nem, még ott van. Most már lefotóztam. Fedd föl magadnak. Fedd föl magadnak, hogy ott van. Oda, hogy filmezzek. Hogy felveszem én neked, hogyha odaadod.